Figyelj, van egy nagyon jó vállalkozás ötletem. Érdekel? Ugyan, azt sem tudod, hogyan kell vállalkozni. Ezt meg honnan veszed? Oké, teszteljük le. Itt az első kérdés. Mennyi pénz kell egy cég alapításához? 1 millió, 2 millió, 3 millió vagy 4 millió forint? Ez könnyű. 3 millió forint. Igen, akkor jöjjön valami nehezebb. Cégként kell regisztrált mérlekképes könyvelőt alkalmazni, vagy külső céget megbízni, vagy megcsinálhatod magad is a könyvelést. A. Megcsinálhatod magad is, B. Csak a cégvezető csinálhatja meg, C. Csak mérlekképes könyvelő csinálhatja, D. Bárki megcsinálhatja. Megcsinálhatom magam is. Nem, ez sajnos nem igaz. Na jó, de honnan kellene ezt tudnom? Te akarsz vállalkozást, de amúgy van egy jó hírem, mindezt ingyen is megtanulhatod. Ingyen. Olyan még van. Igen, a Hungarian Startup University program egy online e-learning alapú edukációs kaland, ami egyetemistáknak szól, ami bemutatja a startupok működését, és minden szükséges tudást megadnak. Tehát akkor ez egy tanfolyam? Nem teljesen. A program 2 fél éven át tart. Az elsőben megtanulhatod az elméleti részt, a második fél évben pedig profi mentorok segítségével gyakorlati tudást szerezhetsz arról, hogyan építs fel egy saját vállalkozást. De te honnan tudsz ezekről? Az ifisar.hu-ról, ahol több száz fiataloknak szóló lehetőség és adókedvezmény van összegyűjtve.